Gál László vagyok, a GÉSZ Gályoztatás Kft. És a Flavon Group Kft. Alapítója. Előző már elmúlt 20 éves, a utóbbi az idén 10 éves. 10 év az ember életében hosszú idő, egy cég életében is mérföldkő, amikor érdemes megállni, visszatekinteni, hogy mi történt ez alatt az idő alatt, milyen eredményeket és kikkel értük el. Hogy ön 10 év múlva hol fog tartani, hogy milyen célokat fog elérni, kik veszik önt körül, és kik segítik önt a céljai eléréséhez, ez az ön döntésén múlik, az ön mostani döntésén. Mi készséggel megmutatjuk önnek, hogy mit csinálunk, hogyan, kikkel értük el ezeket az eredményeket, mik azok az eredmények, amik miatt úgy gondoljunk, hogy önnek köztünk van a helye, és mik azok az eredmények, amit szerintünk ön is szívesen vállalna 10 év múlva eredményként. Szüleim 10 évvel ezelőtt alapították ezt a vállalatot, azzal a nem titkolt szándékkal, hogy emberek százezreinek és millióinak jutassák el az egészségesebb és a sikeresebb életnek egy lehetőségét. Ez a cég 10 év alatt ért el azt az eredményt, amit nem csak termékoldalról, hanem üzleti oldalról is sikerekkel köveztünk. Szeptember 3-án megkapott elismerést, a termék nagydíjat és a fogyasztóvédő különdíját, az érték és minőség különdíját. Szeptember 6-án több mint 2000 fővel ünnepelhettük meg a Budapest Kongresszusi Központban, ahol nagy büszkeségünk volt, hogy nem csak a magyar fogyasztóink és a magyar hálózatépítőink, hanem nemzetközi közönségnek is bemutathattuk azt a minőséget, azt az értéket és azt a magyarságtudatot, amit mi képviselünk és terjesztünk a világban. A Flavon Max termékcsalád, terméknagydíjat nyert. Fogadjátok nagy szeretettel! Termékcsaládunk 2004-ben egyetlen egy termékkel indult, mostanra 7 termékkel büszkélkedhetünk, és arra a létező igényre adunk választ mindenkinek, hogy zöldséget és gyümölcsöt napi szinten kell fogyasztani. Ez ugyanúgy probléma a kisgyermekeknek, és ugyanúgy probléma az aggastyánoknak. Erre az igényre ad választ a termékcsaládunk, hiszen képesek vagyunk a napi szinten, magas minőségben, nagy mennyiségű terméket koncentrálva, gélállagban az asztalra rakni azt a szükséges zöldség és gyümölcsmennyiséget, ami mind a gyermeknek, mind egy felnőtt embernek szükséges a napi egészséges táplálkozásához. A Flavon család tagjai magas beltartalmi értékű, eredeti magyar gondolatokra épülő, életminőségjavító, egészségmegtartást segítő táplálékkiegészítők. Nagy büszkeségünkre szolgál, hogy ezeket a termékeket eredeti magyar gondolatokra építettük, hiszen Szentgyörgyi Albert volt az 1930-as évek elején, aki meghonosította, és ezt a világ ma elismeri, a flavonoidok kutatását. Onnan a Műegyetemre Zemplén Géza, majd a Zemplén csoportból Bognár Rezső révén Debrecenbe tevődött át a flavonoidok kutatása, tehát nyugodtan mondhatjuk, hogy hazai, eredeti magyar gondolatokra épülő termékekről van szó, olyan termékekről, amelyek a legszélesebb fogyasztói kör számára teszik lehetővé tápláléki környezetben egészségük védelmét. Különös öröm számunkra, hogy megszületett a család 7. tagja, a Flavon Green Plus, ami nagyon sok új dologgal egészíti ki a család eddigi élettani hatásait.
Termékeink gyártása a 2000 négyzetméter alapterületű gyártóépületben történik, ahol 4000 terméket tudunk előállítani naponta. Az így elkészült termékeket kollégáink precíz kétszíz csomagolással 8 különböző nyelvű csomagolóanyagokba rakják. A Flavon termékcsalád tagjait alacsony hőmérsékleten rendkívül kiméltett gyártási eljárás során állítjuk elő. Ezzel tudjuk megőrizni termékeinkben vitaminokat, enzimeket, színanyagokat. Az így elkészült, nagyon jó minőségű termékeket 2007 óta az ISO 22000-es rendszer keretein belül egy német cég auditálja. Cégünk több mint 20 díjjal büszkélkedhet. Tagjai vagyunk Magyarországon a felelős családi vállalkozásoknak és egyedüli magyar cégként a DSA-nak. Eddig több mint 20 díjunk van, amit már megszereztünk, és hát nyilván szeretnénk folytatni a sort, illetve szeretnénk, hogyha egyre többen ismernék a márkát, egyre többen csatlakoznának ahhoz a fogyasztói klubhoz, amit mi építünk folyamatosan. Sokszor kérdeznek engem ezeknek a díjaknak az üzleti jelentőségéről, hogy mire használjuk őket, hogyan is tudjuk hasznosítani a piacra lépésnél, a marketing tevékenységnél ezeket a díjakat. Nagyon könnyű a válasz, hiszen a terméknek a minősége, az állaga, az ízélménye napi szinten magáért beszél. De amikor egy új fogyasztóról beszélünk, akkor nagyon fontos, hogy a minőségi élményt már még a termék megkóstolása előtt meg tudjuk mutatni. Az utóbbi években trendje van a franchise jellegű üzleteknek, de ugyanúgy újra keletje van a startup vállalkozásoknak, amikor egy létező piaci igényre valaki egy megtalált piaci fókuszra választ ad a piacnak. Ezt tesszük mi is, hiszen egy igényterméket adunk a piacnak, zöldség és gyümölcsfogyasztásra kínálunk napi szinten könnyű, egyszerű megoldást. Az üzleti oldala ennek az egésznek pedig ugyanerre a koncepcióra épül. Bárki, aki felismeri azt az igényt, hogy számára és a családja számára fontos a zöldség és gyümölcs napi fogyasztása, üzletileg is profitálhat ebből a vállalkozásból, hiszen pusztán azáltal, hogy terjeszti ezt az információt, hogy új fogyasztókat generál, profitál az üzleti modellünkből. Egy picit olyan ez, mintha részesedne a vállalatnak a sikeréből, mintha részvényessé válna ebben a vállalkozásban, hiszen a munkája által létrehozott forgalomból ő havi szinten a forgalommal arányosan jutalékot kereshet, pénzt kereshet ezzel az üzlettel. Ebből létre lehet hozni egy vásárlási kedvezményt, amivel valaki olcsóbban vásárolhatja meg a terméket, de van arra lehetőség, hogy valaki akár vagyonszerű jövedelmeket valósítson meg ezzel a vállalkozással. Természetesen ez több energiát, nagyobb erőbefektetést igényel. 3 országban, Magyarországon, Lengyelországban és az Amerikai Egyesült Államokban találhatóak irodáink. Központunk Debrecenben található, ahol egy fiatal, de nagyon magasan kvalifikált munkatársából álló csapat dolgozik a cég hátterében. 10 nyelvű ügyfélszolgálattal rendelkezünk, és több mint 10 nyelven elérhető már a weboldalunk is, és ami egy külön kuriózum a cégünk esetében, hogy iparágon belül Európában elsőként online képzési központot biztosítunk a disztribútoraink számára, megkönnyítve ezzel a napi munkájukat. Forradalmi a termékünk, forradalmi a marketing koncepciónk, és ehhez társul hozzá egy olyan stabil cégháttér, amely 10 éve már folyamatosan bizonyít, és ez a hármas, ez az együttállás, ami én azt gondolom, hogy hosszú távon determinálja a cégünk sikerességét a hazai és a nemzetközi piacokon. Amikor cégünk jövője a kérdés, akkor több mint bíztató a kép, ami elénk tárulkozik, hiszen egy igénytermék van a kezünkben, amit mi állandó magas minőségen gyártunk és forgalmazunk, és ezzel lehetőséget teremtünk emberek 100 millióinak, hogy egészségesen, zöldséggel, gyümölccsel egészítsék ki a mindennapjaikat, illetve üzleti oldalról megvalósítsák azokat a célokat, álmokat, amire várnak. Egy szóval, Flavon, jó megoldás, jó választás!